Káosztály nagyon nagy szeretettel készült, hogy nektek bemutasson egy betlehemes játékot. Fogadjátok őket szeretettel, ők ezzel szeretnének nektek áldott karácsonyi ünnepeket kívánni. Ja, József, mit gondoltál, hogy Istvánot választottál? Nem találtál nyugvó helyet a városba, készen voltál Istvánóba beszállani. Jó estét kívánok! Itt benn mindenkinek! Az én kis seregeim ott kint pihennek. Ők is szeretnének bejönni. Jézus születését együtt szeretnénk vélem megünnepelni. Be szabad-e jönni? Szabad. Ugyan József, gondoltál, hogy Istvánot választottál. Nem találtál nyugvó helyet a városba, készen voltál Istvánóba beszállni. Ugyan József, mit gondoltál, hogy Istvánot választottál. Nem találtál nyugvó helyet a városba, készen voltál Istvánóba beszállni. Hoppcsistauk, én is itt vagyok, mely gyenge testemen, a sebek mi nagyok. Ezt is tegnap vágták rajtam a farkasok, de le nem tudtak vágni, mert ügyes huszár voltam. Hát, az öreg hol maradt? Az öreg ide hátra, farát nem bírja, nyáját nem hagyhassa. Egyet-kettőt füttyentünk, ő is megjelent szívünk fájdalmára. Jöjjön be, kendöreg! Jó tűzol ide be! Hideg már itt van, ideregni benne. Nem lelem az ajtókilincset. Sarka fele, öreg! Mére? Szalka fele? Nem öreg, nem! Sarka fele! Megvan már! Hopp, szerencsés, lencsés, füstös, kolbászos jó estét adjon az Isten, ti szerelmes gyermekeim! Ideben esztek, isztok, norvézoltok, vín apátokra nem is gabajítotok. Ha felveszem ezt a hétmázsás botomat, megszedem az ingallérotokat. Hogy még magam is megvárom. Mink, öreg apánk ideben se nem eszünk, se nem iszunk. Száraz csontot ropogtatunk, abban is kitörtest fogunk, azt is kednek adjuk. Egyétek meg apátokkal, anyátokkal, minden fajtátokkal. Én többet juhászatok, bojtárotok nem leszek, inkább erre a szép sima gyekre lefekszek, de elég is vetek magam alá keresztet, hogy az ördögök el ne vigyenek. Kenyerem bátorba, ne vigyenek Kállóba, arra a nagy sanyarúságra, inkább vigyenek Debrecenbe, a jó búza kenyérre. Jú, de jó lesz az öreg hasába! Fújjatok most már egy vígéneket, altassátok az öreget. Feküdjetek, pásztorok, Isten angyalai, mert hinnéktek született Máriától egy kisgyerek. Alleluja, a kis Jézuskának, alleluja, a kis Jézuskának. Kötsétek fel, hát őt is, hadd vigadjon, hát ő is, hadd vigadjon, hát ő is. Kötsétek fel, hát őt is, hadd vigadjon, hát ő is, hadd vigadjon, hát ő is. Kötsétek fel, hát őt is, hadd vigadjon, hát ő is, hadd vigadjon, hát ő is. Egy kis kurtát aludtam, igen hosszú álmodtam. Betlehem városát nagy tűzben láttam. Ne féljen, kendöreg, jöjjön Betlehembe! Hova? Abba a vén tehembe? Nem öreg, nem. Betlehembe. Mit csináljunk Betlehembe? Kis Jézuska ma született, annak imádására. Kis Jézuska ma született. Mit ígér, mit ajánl neki? Ajánlok neki egy csupor aludtejet. Tudom, azt a gyerekek igen szeretik. Vessenként keresztet! Ányak cigány kereket? Nem öreg, nem. Vessenként keresztet. Nem üstöm a kis keresztet? Nem öreg, nem. Vessenként keresztet. Hát hogy kell? Atyának,
Fiúnak, Szentlélek, Istennek nevében, amen. Atyának, neki szaladtál a puliszkástálnak. Nem, öreg, nem! Atyának, Fiúnak, Szentlélek, Istennek nevében, amen. Atyának, neki szaladt apám anyádnak. Nem úgy, öreg, nem! Atyának, Fiúnak, Szentlélek, Istennek nevében, amen! Atyának, Szentlélek, Istennek nevében, amen. Hát a fiú hol maradt? A fiú ide-hátra a zsákot tartja kolbásznak, hurkának, apostolonkába szárnyainak. Hány évesken, öreg? 63, fogam sincsen, csak már 3. Fejem nagyobb egy bíkásnál, hajam fehérebb a hattyú tollánál. Azért el tudna egy juhászos táncot járni? Megpróbálom görbe lábaimmal, peniszes szakállaimmal, zengedeztet nekem egy végéneket. Jó volt dolga Jakabnak, míg ő fiatal volt, tölgyfabokról tárkokat, könnyerákat útott, elmár és égésre jutott, vagyis szépen megtörni Jakab. Elmár és égésre jutott, vagyis szépen az öreg Jakab. Tovább megyünk az erőbe, a juhászok seregébe, és is jó lesz nekünk magunk, a sok pénzzel játszhatunk. Halle, halleluja, a kis Jézuskán. Halle, halleluja, a kis Jézuskán. Állj félre, hát fajtás! Én is hadd beszéljek a kalapom tanútollás virágot. Félrecsapom, olyan szilajbetyáros. Most vettem a túri vásár elején. Alföldi magyar fickó vagyok én. A múlt éjjel egy nagy úrnál beléptünk, persélyemet az asztalra letettem, mondtam, tegyen bele pénzt, mert ha nem, elvesszük erővel. A nagy úr is megijedt, telerögtő 10-essel, 20-assal. Felsőim után nem érkeztem kapni, lógra pattanni. Kivágtattunk a síkra, mint az acélból a szikra. Így örült a lógunk lába, így maradtunk egy ingbe, gatyába. 3 szép piros arma hajába. Nosza te